Dasmát így lehet hallani. Tehát ez a fiatalember a művészetek palotájában fog fellépni a mai napon. És azért kellett megcserélnünk a sorrendet. Elnézést kérek a kis zavarásért. Most pedig akkor most folytatódjon a műsor. A következő versenyzőnk Szőrös Amanda. Amanda második osztályos, már 2 éve szintetizátorozik, nagyon sokat gyakorol, és most Elvis Presley-től a Love Me Tender-t hallhatjuk tőle. Felkészült a 2-es rajtszámú Mészáros Eszter Nóra. A negyedik előadónk Mészáros Eszter Nóra, aki 2008-ban a Rajecki Népdalverseny